Sziasztok, kedves tagok! Sziasztok, kedves feliratkozók, és sziasztok mindenki! Ebben a videóban egy újabb sztárra meghívottam. Az állati olimpia egyik futó atlétája, Thomson Gazella. Köszöntelek a stúdióban, kedves Gazella! Ha jól tudom, a beceneved Tomi. Szólíthatlak így? Köszönöm. Egy kicsit meglepődtem volna, ha azt mondod, hogy nem. Komolyra fordítva a szót, a Thomson Gazella a párosúlyú patások rendjébe, ezen belül a tülkös szarvúak családjába és az antilop formák alcsaládjába tartozó faj. Jelenlegi tudományos neve Eudorcas thomsoni, de korábban Gazella thomsoni néven is illették. A tudomány számára először a német származású Albert Karl Ludwig Gotthilf Günther, vagy angolosan Albert Charles Louis Gotthilf Günther brit zoológus írta le 1884-ben, aki a Royal Society tagja volt. Nevét a skót Afrika kutató Joseph Thomson után kapta, és elsőnek 1897-ben rögzítették ezen a néven. Közeli rokona a mogolla gazella, az Eudorcas albonotata, de a kapcsolatuk továbbra is vitatott. Úgy írtam, a tudósok által, nem a Kukutyini főutca kispadján vitatják a figyelőállomás személyzeti tagjai. Vannak olyan tudósok, akik a mogolla gazellát a Thomson Gazella alfajának tekintik, és vannak olyanok, amelyek külön fajként tekintenek mindkettőre. Na de a Heugling gazella esetében is vannak olyanok, akik a vörös homlokú gazella alfajának, míg mások ugyancsak a Thomson Gazella alfajának tekintik azt. De kapaszkodj! Vannak, akik a Thomson Gazellát is a vörös homlokú gazella alfajának tekintik. Se baj, a lényeg mindig az, hogy egyetértés legyen. Szóval jelenleg a Thomson Gazella az Eudorcas nembe tartozik. Főleg. Jelen pillanatban a fotón látható a gazellák nemzetsége. Az antilope, az Eudorcas, a gazella és a nanger egy kládot alkotnak az antilopini, vagy gazellák nemzetségén belül. Egy 1999-beli filogenetikai elemzés kimutatta, hogy az antilope a gazella legközelebbi testvértaxonja, bár az annál korábbi 1976-ban javasolt filogenetika szerint az antilope a nanger testvére volt. Mellékesen a Pallas által leírt antilope nembe egyetlen élő faj tartozik, az indiai antilop. A gazellák törzsfejlődésének újabb, nukleáris és mitokondriális adatokon alapuló 2013-as felülvizsgálata során a tudósok olyan kladogramot készítettek, amely egyértelműen ábrázolta a nanger és az Eudorcas szoros kapcsolatát. Az antilope és a gazella hasonló kapcsolatban álltak egymással. Most a családfa projekt letudva. Jól mondom, Tomi? Na most már, ezek után a Thomson Gazellának két alfaját azonosították. A nominális alfajt, amit Günther írt le 1884-ben, és ez a keleti Thomson Gazella. Ezen klántagok birtokai a kenyai Rift-völgytől keletre, délkelet Kenyától déli irányba, Tanzánia Arusha körzetéig, ettől pedig nyugatra az Ejászítóig és Sinyangáig terjednek. A szerengeti klántagok pedig Nassalis alfajként emlegetve, amit Axel Johann Einar Lönnberg svéd zoológus írt le 1908-ban, a tanzániai Szerengeti Nemzeti Parktól a Kenya Rift Valleyig barangolják a földeket. Tehát mondhatni, hogy a Thomson Gazella elterjedési területei Kelet-Afrika szavannáinak viszonylag szűk részére terjednek ki. Ahhoz képest, hogy egy viszonylag kicsi gazellafajról beszélünk, a világ negyedik leggyorsabb állata, ami 80-90 km/h sebességet jelent. A dobogóról lemaradt a 105. részben bemutatott gepárd, a 60. részben bemutatott villásszarvú antilop és a 97. részben bemutatott vándorantilop mögött.
Marmagassága 60-70 cm, a bikák súlya 20-35 kg közötti, míg a tehenek csak 15-25 kg között ingadoznak. Farkuk pedig 17-25 cm között van. A szemek körül fehér karikák láthatóak, a szemtől az orrig fekete csíkok futnak végig, a szarvaktól az orrig pedig rozsdás csíkok. Továbbá van egy sötét foltjuk az orron. Szőrzetük színe a vöröses barnától a rozsdásig terjed. Az oldalukon fekete sáv fut végig, a mellső láb felső részétől a hátsó láb felső részéig. Ezek olyanok, mint egy Forma 1-es autón a design csíkok. Fekete csíkok vannak a faron is. Épp a piros helyzetjelző és a féklámpa hiányzik. A bikáknak preorbitális mirigyeik vannak a szemeik közelében. Ezekkel illatosítják a területüket. Mindkét nem visel szarvat, amelyek enyhén hátrafele görbülnek, majd egy hullámmal visszafordulnak. Ezek a szarvak gyűrűzöttek, a bikák esetén 25-43 cm között van a hosszuk, míg a tehenek esetében 7 és 15 cm közötti, de a tehenekék könnyen törik és némelyiknek teljesen hiányzik. A Grand Gazella is nagyon hasonlít Tomira, viszont méretben nagyobb, és az oldalon és a farán nem található a fekete folt. A két alfaj különbözik a megjelenésében. A keleti alfaj nagyobb és a pofáján halványabbak a foltok, míg a szerengeti alfajnak a pofáján az alapszín fehérebb, de szembetűnőbbek a foltok és csíkok. Ugyanakkor a keleti alfaj teheneinek nagyobb mértékben kisebb a szarva, mint a bikák szarva. Gondolom nem mondok újat azzal, hogy a Thomson gazella növényevő állat. Az esős évszakban főleg friss füvet eszik, de a száraz évszakban többet eszik bokrok és lágyszáróak lombozatából. Az esőzések idején a Thomson gazella csordák több egyedet számlálnak. Gyakran élnek grand gazellákkal és impalákkal együtt, és például a Serengetiben követik a zebrákat és a csíkos gnú csordákat. És ahol a többi állat leregeli a magasabb füvet, ott a gazellák jó értelemben a rövidebbet húzzák. Néha leopárdok, oroszlánok, afrikai vadkutyák, hiénák, krokodilok és az afrikai sziklapitonok is elkapják őket. Mégis gyorsaságuk miatt a legfőbb ragadozóik a gepárdok. Viszont hosszú távon a gazellák jobban bírják a futást, ráadásnak cikcakkosan tudnak szögdécselni, és ezzel sokszor elkerülik a végzetet. A borjakra vadásznak a sakálok, páviánok és a sasok is. Néha ugyanúgy magassan ugorva közlekednek, kihúzva magukat, hogy erejüket fitoktassák. Az esős évszakban, amikor bőséges a táplálékforrás, a domináns bikák nagyobb területet ellenőriznek, míg a fiatal bikák legénycsordákban élnek, és nem mehetnek be a domináns bikák területeire. Annál inkább a tehéncsordák. Az a bika a szerencsés, amelyik a legkövérebb legelőket birtokolja. Ilyenkor a bikák próbálják a teheneket terelgetni, és ez egyedenként általában sikerül, de amikor a tehenek csoportosan akarnak távozni, azt nem tudják megakadályozni. A területükön a bikák a szarvukkal felássák a helyet, és közben a szemkörnyéki mirigyeikkel megjelölik azt. A dominanciát a fiatal bikák még harccal döntik el, viszont a kifejlett bikák már inkább rituálisan. Addigra benő a fejük lágya. Amikor két szomszédos terület bikája találkozik a közös határnál, hasonló rituáléba kezdenek, ahol jelképesen egymásnak rohannak, de ütközés nélkül, majd hátrafele legelve elhagyják a határvonalat. Ha egy bika üldöz egy kívánatos tehenet, de az közben átszalad egy másik domináns hím területére, akkor az előző hím nem követi a túloldalra. Na de attól még átadja a stafétát a szomszéd bikának, és az folytatja az üldözést. Amikor utolérik, akkor körbe szagolják, hogy közelebbről is megismerjék őket, majd válogatás nélkül kezdenek udvarolni, majd megtörténik az elkerülhetetlen. A vemhességi idő 5-6 hónap. A szülés idejére a tehenek elhagyják a csordát, és magányosan hozzák világra egyetlen borjukat.
A borjú az első 6 órát az anyjával tölti, majd az anya eltávolodik tőle, de naponta visszajár egy órányit szoptatni. Ilyenkor nagyon óvatosan közelíti meg a kicsiét, hogy ne árulja el a ragadozóknak, hogy az merre tartózkodik. Ebben az időszakban a tehén találkozik más tehenekkel is, de a borjak külön maradnak. Az anya védi a kicsiét a kisebb ragadozóktól, de a nagyoktól nem. Ez így megy nagyjából 2 hónapon át, ami után a borjú kezd többször csatlakozni az anyához. A fiatal tehenek esetén a teljes csatlakozás nagyjából 1 éves korukban történik meg, viszont a fiatal bikák esete más, mivel azokat a territoriális bikák nem engedik be a területükre. Néha az anyjuk nem hagyja őket magukra, így ő sem megy be a domináns területre, de egy idő után elhagyja a fiát, és ilyenkor a fiatal bika csatlakozik egy legénycsordához. A tehén 9, a bika 17 hónapos korában éri el az ivarérettséget, és a vadonban 10-15 évig is élhetnek. Jelen pillanatban a Thomson gazella állományok becslés szerint 550 000 egyed körül lehetnek. 1978 és 2005 között az állomány megfogyatkozott 60%-kal. Ebbe beleértve a Serengeti, a Masai Mara és a Ngorongoro parkok területein élőket is. Ettől függetlenül, mint mondtam, ez az egyik legelterjedtebb gazellafaj, és a természetvédelmi státusza nem fenyegetett. Mint oly sok állat, a Thomson gazella is szerepelt már mesefilmekben, például a Zootopia című animációban popstárként jelent meg, akinek Shakira volt a hangja. Szerepelt viszont nagyon komoly műben is, ez pedig a Monty Python repülő cirkusza volt. Komolyan, na. Na jó, ami viszont megint komoly, hogy ha tetszett, nyomd meg a lájkot. Ne felejtsd el, légy feliratkozva a csatornára, és amennyiben értékesnek találod ezeket az információkat és videókat, csatlakozz te is a tagok közé. Tagok számára elérhetőek olyan videók is, amiket mások nem nézhetnek meg, és ez csak havi 999 forint. Csak szólok. És újra köszönöm azoknak, akik megtiszteltek már a tagságukkal. Írd meg a véleményed és a plusz információkat, amit megosztanál másokkal is. Olvasd cikkeket állatokról a planetzoo.hu oldalon, főleg Pajor Krisztián szerkesztésében, akit amúgy Angelo mellett büszkén tudok csatornatagként szólítani. És ha még nem láttad, nézd meg a többi videót is. Ha már láttad, akkor az ismétlés kedvéért nézzed. Legyen vidám napod, de komolyan!